A pornóra. Mindjárt. Nagyon jó az a rejtett kamera. Melyik idézem, hogy most aztán milyen. A pornóra. Jöjjön meg a pornórára. És emlékeztek arra, amikor bejöttek a temetőben, és egy üzenek elfelejtettek a halottat. Jézusom, volt egy ilyen film része. Nem a... De gyönyörű! Na nehogy te. Most csinálj! Simi, küldtem neked e-mailt a világ legcsúnyább majmáról, és nem válaszoltál. És ez miért lehet? Hú, az a kamera! Meg lesz a szánkról. Először bikini, aztán megfilmeztek. Néha ilyen zombi. Akkor látjuk részletet. A pornóra. Mindjárt. Kis csillagpánknak ennek az alkalomnak könnyében átszugatta az orlikát, illetőleg áthelyezhető szívpiercingben. Az elég. Két kérdéses nem lesz. Szem vagyok a dobozban. Nem hiszem el.